szép jó hajnalt mindenkinek. Thorin vagyok. Ez pedig az Order of Battle folytatása az Alliance Defiant kampányunkkal. Egyiptomba megyünk, hiszen Dunkerque után nincs tovább. Az európai küzdelem, franciák nem harcolnak, lényegtelen angliai csaták nem történnek meg. Úgyhogy ez egy olyan szövetséges történet, ahol csak az angolokra fókuszálunk. Mert miért ne? Cserébe ezúttal támadunk, foglaljuk el gyakorlatilag Tobrukot. Sok-sok védő, erődök. Mi a tényleges feladat? Vegyük körbe őket, és akkor megadják magukat. Legalábbis ez a meccsre. Azt nem tudom, hogy innen kapnak-e ellátást, vagy mennyit, majd kiderül. És utána Bardia, meg Tobruk. Nem mint a Tobruk elfoglalásához. Nem kéne Bardia, de... Tényleg, hogy állnak? Honnan kapnak 15-öt? De innen sem ennyit. Igazából, ha ide be sétálunk, akkor ez a szöveg szerint megadják magukat, ha majd kiderül. No. Szóval az relatív gyors eszközök kellenének. Úgyhogy azt hiszem két Matildát rakunk. Meg van-e gyorsabb járatutankunk. Picit, igazából azt leszámítva, hogy a védelemben a Matilda sokkal-sokkal jobb, sokkal könnyebben sérülnek, viszont sokkal-sokkal gyorsabb. Ami ezúttal fontosabb, azt hiszem, a 20 kör alatt itt végig akarunk menni. Jó, valószínűleg egyébként a Matildák is végig csurognának. Előbb-utóbb. Van még 16 pöttyünk. Akkor igazából mondjuk 4 gyalog, amit fölhúzunk paratrooperekre. Ennyivel több a sima gyaloghoz képest, hogy van-e értelme annak. Sokkal jobb a gyalog ellen és sokkal jobb a védelme. Abszolút megéri. Egy ide, hogy valami legyen onnan. Egy ide, ezt a viszonylag, de előtte fel kell húzni. Utólag is lehet. Nem olcsó, de azt hiszem megéri. Azt hiszem megéri. Jó. Lehetne még egy-két egység, de most ennyire futja. Ugye, ha nem vesszük föl mindegyiket, akkor egyel több gyalogot tudunk kirakni. Azt hiszem ebből a skuából nincsen jobb. Bombázó. Tudjuk upgrade-elni. Van már 2 Spitfire. Az is valami, egy picit jobb. Nem sokkal, de egy picit jobb. És mondjuk belefér még a felderítő. Kérdéses persze, hogy kell-e. Van egy darab csónakunk, de hajót nem kapunk, hajópontot. Az még hasznos lenne, vagy nem is tudom, hogy mire mondjam. Na, hova vonultok? Persze, hogy nem ilyen egyszerű. Ahogy azon még nem léptem benne. Na mindegy.
Akkor valahol itt át kell lépnem, ha át akarunk menni. Aki ott át lehet jönni. A terv az, hogy elfoglaljuk őket, úgyhogy akkor nem kéne megpiszkálni, viszont ezt segítsük, amennyire tudjuk. Most már nem is olyan rossz az a támadás. De azáltal jobban járok, ha megjutom előre. Megúsztuk, indokolatlanul megúsztuk. Nem mintha elleneznél. De megúsztuk. Még innen el fogják vágni, de hát az nem zavar senkit. Abban megegyezhetünk. Ezek elvileg meg fogják adni magukat, ha igaz az a kezdeti mese. Így meg főleg, így meg az egész banda meg fogja adni magát. És még csak nem is sérültünk. Akkor elvileg most ezek ellátványon kívül vannak. Lássuk, hogy megadják magukat tényleg. Nem adják meg magukat, mert itt innen kapnak egy szenti ellátást. Au. Az úgy kezd egy kicsit drága lenni. Az úgy kezd egy kicsit drága lenni nekem. Muszáj, hogy itt maradjak, mert különben visszaveszik azt a várost. Bár, elvileg akkor sincs ellátmányuk, ha visszaveszik esetleg. De jobban járok, ha nem hagyjuk a helyet nekik. Úgyhogy akkor azt hiszem most... Ó, azért a bombázónk van, tényleg, azt megejthetjük. És akkor ez biztosan el van vágva többszörösen. Majd kiderül, hogy csak ez adja meg magát, vagy mind három, vagy az hogyan. Feltételezzük, hogy jól adják meg magukat. Úgyhogy lássuk azt a tehetetlen körüket. Azért pofoznak még egyet. Ezt kihagytam volna szívesen. Ahogy ezt is. Mindegy, legyen vele boldog. Négyért adott egyet, hát nekem belefér. És megadták szépen mind magukat, helyes. Egy darab egység maradt, az se sok erővel. Felfedték a szökött fogjaink. Van ám itt védelem. Mindenféle teherautó, rengeteg akna, meg három erőd. Középen tüzérséggel. Nem egy szimpatikus hely. Jó, hát ezek mind megadta magát akkor. Akkor ilyen értelemben ez tiszta sor. Láig elvileg előre csörtethetek, bármilyen extrém is az a tempó. Hát azt nem kérem, azt a 4-0-át. Nem hangzik olyannak, amit én szeretnék.
Egyel arrébb lehetett volna, és akkor védve van megint. Le is esett? Helyes, helyes, abszolút helyes. Csónak. Hát, jusson be. Hát, ha teszünk kárt lenne. Úgy bizony. Na, eddig nem rossz. Ha azt a repteret elfoglaljuk időbe, akkor le tudnak majd ott szállni. Ahogy kívánod, meg ahogy elé állt az én tankomnak, anya vaja. Na, az nem szép. Azt nem csípjük. Ennek nem örülök. Megmondom őszintén. Mert most csapolhatunk mögöttük. Ez egy jó eséllyel buktunk egy kört vagy kettőt. Ami mondjuk jó lett volna, ha nem esik meg. A reptérhez szűkös. Ugye a vadászainknak. Jó, hát vissza lehet térni nyilván ide. Csak jó lenne, ha oda szállhatnánk le egyből. Na, majdnem opció egyébként, hogy beszállunk. Az a baj, nem tudom, hol tudnánk itt kiszállni. Valahol itt talán leghamarabb, ami nem egy jó opció. Úgyhogy nem. Ja, hogy te vagy továbbra is. Hát, tört a gyalogot, de az ilyen előkészület csak. Na, legalább elmenekül. Valami. Kérdés, hogy leszállt, vagy sem. Leszállt. Az nem jó hír. Akkor az a felderítő, az most meg fogja kapni a maga kis pofonját. Oké. Azt majd meglátjuk, hogy ki meddig tud menni. Bombázó tud egy-kettőt kiadni. Hát nem hibátlan, de nem is olyan rossz. Hát ez meg menjen, ameddig tud. No. Viszont így térjetek vissza. Igazából ez nem érdekes. Háromra fölmegy, de akkor is meg lesz oldva. Úgyhogy úgy érzem, a erőd az értékesebb. A veszélyesebb. Mondjuk egy bombázó, ez van, kell az üzemanyag, bármennyire is nem jó ír, de köl.
Okay. Egy 2-0 az mindig nyerő. Szóval egy 4-0. Sőt. Akkor ezt meg egyszer megesszük. És ha elesett, akkor meg is kell menni utána. Helyes. Hát itt meg megkezdődik maga az erőd. Nem tudom mi volt az, de megsemmisítettük. Abból ne legyen nekik jó. Hát ez van, hogy egyszer visszaérnek a vadászok, addig sajnos szabad préda, az a csónak pedig nagyon jó volna, tartósan. De hát olyan, amilyen. Egyelőre hagyjuk majd elvágott állapotba. Úgy teljesen oké. Van még ott egy másik bombázni való. És addigra meg lesz a reptér is. Hogy jó nekem. Igazából nem. Hát, azért támadok, mert az idő is sürget. Nem nagyon, de valamennyire azért sürget. No, nagyon sokat nem látunk. Igazából csak az erőd. Felteszem itt a Tobrukban konkrétan lesz egy gyalog, meg talán itt is van. Meg itt is egy gyalog, meg itt is egy. Tehát azért itt valószínűleg gyalog, talán itt is. Itt meg biztosan. Meg jó esély, itt is van valami. Ki tudja. Jó. Egy föl tudsz állni, másik majd egyszer jön. Vérség! Csak hogy ne örüljünk annyira. És akkor gondolom a gyengébre rámegy. Így ütött rajta, nem baráti. Nem baráti. 3. Azt kihagytam volna, no. Maradjunk annyiba. Köszönjük, homokvihar, te sem voltál olyan nagyon fontos, valójában. Örülök, hogy vagy, de valakinek kezelni kell. Valakinek kezelni kell.
Hát még egy nagy tank. Ez már olyan lassú, hogy alig ér föl. Ezt a homokviharba ezúttal föl tudunk szállni, ez nem az a játék, ahol ez akadály. Nincs, hogy a tüzérség okozza a nagyobb veszélyt. Annyira lettel nem szimpatikus. Eléggé. Hát az a csónak az gyakorlatilag süllyed, mire odaér, ahol használhatnánk. Addigra vége. Mi a helyzet? Még van 10 körünk, úgyhogy azért annyira nem gáz. De mondjuk nem túl jó. Azzal nem vádolhatom. De ahol az egyeske nem érdekel, az bohódkodjon. Oh, hello. Nem kéne meg... Ez a szokásos, hogy arrébb ment, úgyhogy most nem tudok támadni. Nem, ez a részét... Nem annyira szeretem, amikor ezt eljátsza. De hát ez van. Hogy semmit nem látunk. Az jó. Hogy állunk? Bőven belefér, úgyhogy töltsél itt nyugodtan. Hát valakinek át kell rágnia magát. Mondjuk opció, hogy kihozom, berobbantja. És akkor így haladunk. No. Ezek szerint az a reptér viszont üres. Szimpi. Szimpi hír. Hát itt már mindenki, aki számítana, az használhatatlan pozícióban van. Ja, hogy 5 alatt tudunk tölteni. Hát, mindegy. Hát, ha nem süllyed el, 4-et mondjuk le lett lőve már abból a bombázóból. És ha támadja megint, akkor azért legalább a légvédelem jön. Próbálkozik, mennyibe fog kerülni még 2-be. Így is kilövi, úgyhogy megérte. Számára. Továbbra is megérte. Ja, hogy oda nem tudunk támadni, mert az valami magaslaton van, vagy akármi. Jó. Igazából akkor ezek menjenek körbe, amilyen messze csak tudnak, hát ha valami hasznos kicsurok belőlük. Hát ez szedje le azt. És bugy. És bugy.
Na hát azt hiszem ez tiszta és egyszerű menet volt. Tobruk elfoglalása indokolatlanul nagyon egyszerű. Gyakorlatilag ennyi volt. Akkor a vadásszal támadhatom a egységet nyugodtan, mert annyira rossz a légvédelmi egység, hogy az gyakorlatilag nem tud tevékenykedni. Ez az áll. Egység a legveszélyesebb, de hát az se egy nagy ügy. Oké. Okay. Hú, egy ponton úgy, hogy leér, egy távon. Üres, hát akkor... Hol vannak itt a komolyabb erők? Valahol itt letartunk a vadásszal, azért nincs annak sehol semmi ereje. Na, hát akkor még egy kört várunk, hogy ezt elfoglaljuk. Meg hogy azt megedjük és visszafoglaljuk, és mi egyéb. Hát most már ellátmány gondjaik vannak, helyes. No, és akkor elvileg ennyi volt a mutatvány. Ja, a következő körre meg vagyunk, és kész, és azzal nem cifrázok. Sajnos még némi sérülést begyűjtünk, de annyi jár, hadd legyen vele boldog. Elhúzom, hogy ne legyen gond, ezeket meg meghagyjuk. Technikailag nagyon hasznos erődök lesznek a németek ellen, majd ha úgy alakul, persze a játék úgyse veszi figyelembe. Győzelem megvan, ennyi volt Tobruk. Random repülő még fölbukkan, de hát az már nem kerül játékba. Pedig szívesen lelőttem volna. Na, hát ennyit erről. Ez egy igen gyors menet volt. 4 pontunk van. Továbbra sem vagytok érdekesek. Drop tank az mondjuk nem ártana. De inkább legyen még 2 ilyen-olyan-amolyan pötty. De az már legközelebb. Már annyi.